Amikor felvettem a Civil Szervezetek Magyarországon című kurzust szeptember elején, először nem tudtam, mire számíthatok. Az első pár előadás után önkéntelenül is elgondolkodtam, hogyha alapítanék egy civil szervezetet, vajon milyen céllal tenném. Hamar lett rá ötletem, minden koncepciót, célt, teendőt figyelembe véve, véleményem szerint egy civil szervezetet létrehozni nem egyszerű dolog és sok munkát igényel. Ennek ellenére az a munka, amit a társadalom különböző területein végeznek, összességében megfizethetetlen. Remélem, egyszer nekem is sikerül majd a saját civil szervezetemet elindítanom, és segíthetek másoknak, hogy egy jobb, tisztább jövőképet kapjanak, és elérjék céljaikat az életben.